Sziasztok! Kisebb, nagyobb kihagyás, szünet után újra bejelentkeznék egyből mondjuk úgy, hogy segítségkérés is egyben, vagy legalábbis szívesen meghallgatnék egy-két tapasztaltabb, hozzáértő embernek a véleményét a következő témáról. Ugye mivel bejött a jó idő, úgy a teendők is megsűrűsödtek egy kicsit, úgyhogy ezért is maradt el a videózás. Közben itt idejöttek a libusok, ők is vannak, úgyhogy lehet majd belemakognak, nem tudom mennyire hallatszik majd bele. Tehát ugye legutóbb bemutattam a kis báranyokat, a dorperjerkéket, amiket vettünk, valamint azóta lettek még anyajuhok, ők csak ilyen fehér dorper keverékek, majd belőlük terveznénk ilyen-olyan tisztítást, stb. Mindegy, csak hogy el is kezdjük ezt a dolgot is, úgyhogy, és ha már van egy ilyen kisebb állomány, akkor szerettük volna ezt itt nyilván a szar, a homokos, a földünkön ezt hasznosítani, ugye ilyen regeneratív talaj megújítás, stb. Meg szakaszos legeltetés, lehet most itt mindent mondogatni, igen, ezeknek régóta, hogy utána néztünk, stb. Bizonyítottan működik is, szeretnénk kipróbálni, ha működik, miért ne, igazából miért nem vesztek vele semmit, úgyhogy szakaszos legeltetésre, most jön a téma, villanypásztor, építés, többek közt ez is vitte az időt, bár nem volt egy nagy kunst összerakni, tulajdonképpen egy nap alatt meg lett csinálva. Egy nap. Nyilván nem 24 óra. Mobil villanypásztor, azt hozzáteszem, tehát nem fix, ahhoz azért nagy a föld. Nem mondom, hogy egy vagyon lett volna, de sokkal drágább lett volna, valamint mivel nekem nincsenek eszközeim a földműveléshez, tehát kaszáláshoz, rendsodráshoz, bálázáshoz, stb. Így nyilván másra vagyok hagyatkozva, így nem akarnék vele se kibaszni, tehát ezt fixen egy ekkora földön, mondjuk úgy, hogy nehéz kivitelezni úgy, hogy ez, ha mondjuk kaszálás jön, ugye traktoros jön hosszába, oda-vissza, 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 tehát forgódik a földön, nem fogom tudni én így szétpontozni, karózni az egészet, meg benégyzethálózni, mert biztos, hogy anyám csuklana, hogyha ide jönne és meglátná, hogy neki még ott kerülgetni kell, mit tudom én hány száz karót, vagy max meg se csinálná, tehát ez nem volt opció. Innentől kezdve maradt ugye a mobil villanypásztor, műanyag erre való karókkal. Abból is elvileg egy jobbfélét választottam, nem titok. Linkeket nem fogok tenni, mert tök fölösleges, de a leírásba beleteszem, hogy néz ki a set. Nexontól vettem ugye most mondjuk setnek, nem ők alakították ki a csomagot, vagy hogy mondjam, mint amiket fölmész az oldalukra, és akkor találsz is, mert szerintem amúgy azok ilyen. Ha picit utána olvastam a villanypásztornak, akkor meg ugye az elektronikának, stb. Napelem, töltés, nem töltés, akkumulátor, hogy működik, akkor rájössz, hogy sok esetben nem olyan jók azok a szettek, vagy hogy mondjam, tehát már a kész szettek, rakd össze magadnak darabonként, úgy elvileg jobb lesz. Na majd ennek a listáját, hogy én mit vettem, le fogom írni a leírásban, ne kelljen visszanézegetni, de elmondom. Ez áll egy 30 wattos napelemből, 30 amperórás 12 voltos akkumulátor, azt hiszem 0,35 zsúlos kábel, ómos kábelt vettem, 1000 méterest, az elég volt az általam kiszámolt, alakított szakaszhoz, az kb. 2200 négyzetméter, tehát 800 méternyi madzag lett felhasználva, tehát van rajta még maradék is,
úgyhogy a villanypásztor kiegészítem annyiból, hogy mert friss a dolog, tegnap érkezett meg a úgymond új, tehát először 4 zsúlost kértem. Működött fasza, tök jó össze lett téve, majd megmutatom, hogy néz ki, és nem tudom, tehát a kapunál rendeltem kapuelemet is, ezt a rugósat, abból maradt 2, mert hogy 2 használtam a kapura, ugye volt egy kis hasa is, és ennek ellenére ki tudtak jönni, de csak a kis jók, ezt hozzáteszem, és sűrűn kijöttek. Ezt átalakítottam úgy, hogy 3 ugyanúgy szálas, tehát madzaggal lett megoldva, a rugóról leszettem a csatlakozót, és akkor ugyan be tud lakasztani. De ott is kijönnek. Úgyhogy gondoltam, nyilván nem fogtam meg kézzel, mert beszari vagyok, úgyhogy, de rendeltem hozzá tesztert, mindenhol először voltak anomáliák alsó vezetékben, csak 8000 voltot mértem. Videókat nézve, nem tudom, tehát ez még mindig nem az a veszteség, de legyen 10, ha már úgy gondolom, hogy korrektül megcsináltam, már pedig szerintem korrektül megcsináltam, és akkor mind kiderült, egy picit félrevezetődött a gyártó oldalán, hogy 50 centis földelő karóra írják, hogy maximum 1000 méterig, de most, hogyha a gyártó ezt odaírja, hogy maximum 1000 méterig, akkor én úgy gondolom, hogy ez tesztelve van, tehát 1000 méterig igen, addig működik hatékony, nem pedig ott már mit tudom én hány százalékos veszteséggel. Itt jött azért egy-két felmerült kérdés, hogy biztos-e, hát nem olyan biztos, mindegy, vettem itt egy méterest, lekalapáltam, stb. Azonnal mindegyik kábelnek, mindegyik pozíciójába, sarkába, stb. Mindenhol lemértem a 10 000-et a teszterrel, úgyhogy mondjuk úgy, hogy még jobb lett. De ugyanúgy kijönnek a bárányok, ismétlem dorperek, tehát szőrös, a nagyok ráadásul már levedlettek. Ők mondjuk nem próbálkoznak, valószínűleg jobban ismerik, a kicsiket igen, szoktuk, meg ismerjük a praktikát, vizeszt be, fejét, tarkóját, hátát, jobban megcsapja, stb. Leszarja, lehasal, és kikúszik, de érdekes, hogy csak a kapunál, hisz ugyanolyan magasan van a kapunak is az alsó eleme, mint a 4 szából mondjuk oldalt a legalsó, tehát ott is kijöhetne. De nem értem, mindegy, egyszer ott sikerült neki, gondolom, ezt megtanulta. Úgyhogy gondoltam, mert mi a faszomra gondoljak, biztos gyenge, 4 zsúlos villanypásztort választottam hozzá, úgyhogy lehet, hogy gyenge, mindegy, 14 napos elállási idő, hát éljünk vele. Megrendeltem egy 6,6 zsúlost, annyival kiegészítem, hogy ez a 4 zsúlos és a 6,6 zsúlos, ez nem Nexon címkével van ellátva, ugyanem ez a Daltor Defense nevű készülék, de ha jól láttam, ez csak a Nexon forgalmazza, tehát ő a hivatalos forgalmazója. Az, ha nem az ő terméke, az mindegy, náluk vettem. Tehát ha fikázom, akkor már ha jogosan, nem tudom, hogy jogosan-e, ezért kérek segítséget. Úgyhogy mindjárt megnézzük, hogy akkor ezt én hogy is raktam össze, és hogy néz ki, de a 6,6 zsúlos alatt is ugyanúgy kibújik, és egyszerűen nincs ötletem, hogy mi a faszt rakjak oda a kapunak akkor, vagy miért jön ki a kapun. Tehát húzzak annyi sort, ahány luk van azon az oszlopon, de nem is tudom hány, 7 sor, tehát mindenhol írják 3-4 sor elég a birkának. Megkeresed még a 3,2 zsúlos készülékre, és azt mondják, hogy jó a birkának. Na most tartunk 6,6 zsúlnál, ugyanúgy kibújik, és nincs hiba, már olyan hiba, ami 600 videóban is, jaj, ne lógjon bele fűszál, ne lógjon bele faág, nincsenek ilyenek. Tehát nem lóg bele fűszál, nincs benne faág, 3 méter szélesen le van kaszálva, nullára, damilossa, és abba van leszúrva ebbe a csíkba, tehát a kört, amit kialakítottam, ott le van kaszálva 3 méter szélességbe, tehát egy jó kis derék mozdulattal körülbelül, és oda, tehát fix, hogy nem lóg bele semmi. Úgyhogy nincs fölakadva, tehát le is mérem ugye a 10 000-et, tehát itt elvileg nem lehet. A kötéseknél
Jó, van egy-két ilyen anomália, ami nem úgy van kötve, ahogy a nagykönyvben meg van írva, de úgy kezeltem, mivel lemértem a 10 000 voltot, tragédia nem lehet, úgyhogy de mindegy, nézzük is meg. Na és akkor ja igen, mert dobozt ők csak a náluk levő szethez, némelyikhez adnak, úgyhogy kénytelen voltam szintén vásárolni egyet elektromos boltban, meg egy picit átalakítani, ez se 2 forint volt, ez is egy jó 25 rugó környéke, tehát így bőven 200 000 fölött vagyok, tehát úgy gondolom, hogy nem lett sajnálva se a pénz erre a projektre, meg hogy működjön, meg hogy fassa legyen, de valahogy mégsem az igazi. És ezt is úgy gondolom, hogy jól csináltam, meg jó kicsit szűkös, de semmi nem törik, már kábel, tehát itt az akkumulátor, látod, nem volt kamu. Ott van, ez most már az új készülék, fölszerelve, böcsületesen a szerelőlapra, ott a betáp csatlakozik, napelem, az is csatlakozik, majd át kellett ugye fúrjam az alját, és ott jönnek ki a vezetékek, jön föl, ott megy rá, ez egy faoszlopba van tekerve, mert ez a mi kapunknak egy része, de majd ezt kintről mutatom, hogy ez hogy is néz ki, illetve hogy van kötve, hogy lehessen releváns ítéletet mondani, és ugye jön onnan le a földkábel, az a fél méteres, az le van ütve, és errébb húztam, hogy ne legyen túl közel, az pedig az 1 méteres szöveg, tehát leföldelve is le van, oké, a talaj száraz, de hiába száraz vagy nem száraz. Ha szar lenne, akkor úgy gondolom, hogy nem is tudnám, vagy tehát nem mérném le a kellő feszültséget a drótokba, a vezetékekbe, úgyhogy egyelőre én ezt jónak tekintem, mivel lemérem. De ki is hozom a tesztert, és akkor megmutatom, hogy mi fánterem a dió. Tehát így néz ki, így van beszerelve, vízhatlan, verheti az eső, a nap se süt ide. Nyilván valamennyire ide süt, mert itt a napelem is, úgyhogy, de megfelelően védve van. Itt a napelem, tölt, még mondjuk korán van, de már jön a nap majd délután, ezt bőven föl tudja húzni. E kapcsán is vannak kérdéseim, vagyis aki esetleg rendelkezik ilyennel, most a Nexon címke ne zavarjon meg, ez ugyanaz a kínai szar szerintem, amit Temuról, Vevorról, bármelyik internetes oldalról, nem tudom, hogy mutassam, X wattos, tök mindegy, miért választasz, ez speciál, ugye a 30 wattos napelem, ott van a specifikáció, tehát ezt bárhol megkapod körülbelül, de ez a gyártó szerint sem olyan hú de vízálló, tehát eleve ott egy nyitott USB port. Nyilván kell rá, mint a falat kenyér, meg ne kérdezni, mi a fasznak, jó, lehet rátenni lámpát, hurrá, király, nagyon jó, nem akarok rátenni lámpát, ennek ellenére, tehát ez nyilván 45 fokos szög, ez, hogyha amarról esik az eső, idézőjebe vízszintesen, nyilván nem fog, de azért itt vannak szelek bőven, mint most is, vannak kétségeim, hogy azt verni fogja, és fogalmas nincs, hogy a faszba tegyen vízállóvá, de valahogy ezt védeni kell, az a baj a gyártó szerint is. Tehát ismétlem, napelem, evidens, tehát kültéri, miért van rajta egy nem vízálló akármicsoda, tehát azt akkor most hogy védjem? Na mindegy, részletkérdés, menjünk tovább a pásztorra. Na itt a pásztor, ugye ezt mutattam az előttentről, itt van a kijövő rész, egy kapucsatlakozóval, azon van a betáp, és itt a rugós, kettőt összetettem, mert viszonylag nagy, igazából kihúzható 5 méterre egy darab is, de elég combos gyakorlat volt, és ezért gondolnom kellett itt a nőnemű lakókra is, úgyhogy könnyebb legyen a dolog, meg amúgy se volt egy nagy élvezet ezt húzogatni. Így biztosabb, könnyebb is, az áramot vezeti, úgyhogy
Ez ennyi, de itt a teszter. Remélem látszott, hogy felugrott 10 000, tehát ebben megvan. Idáig jók vagyunk. És itt jön a stupek része a dolognak, ugye eljön idáig. Ott szintén találkozik egy kapucsatlakozóval. Ez megpróbálom inkább a kezembe fogni a lelógó mikrofont belőle, mielőtt itt hozzáér a vezetékhez. Tehát ott csatlakozik ugyanúgy egy ilyenbe. Arról ide állok, hogy én nem látom a kijelzőt, de elvileg benne van. Ott van a dob, szintén fölakasztva egy karóra. Rajta van ugye a kábel felesleg, mert amit nem mondtam, hogy tehát én egy szálból oldottam meg a 4 soros vezetékelést, tehát mint a Snake-be, ilyen kígyózva alulról kezdtem, körbeértem, már a kapuelem másik feléhez nyilván, fölfele egy emelet, vagyis hát nem egy emelet, hanem a kívánt pozícióba, majd kanyarodtam tovább. Ez szerintem nem hiba, mert mi a bánatnak szeleteltem volna fel a kábelt egy úgymond mobil, meg egy ilyen műanyagkarós pásztorhoz, amikor itt kábelvégnek nem is nagyon van tulajdonképpen megfelelő csatlakozási lehetőség, vagy hogy mondjam, tehát nem egy fa, egy fix elem, ahol nem a normál feszítők, szigetelők, elemek vannak, tehát ebbe nyögvenyelősen, nem hivatalosan, de például a kapuelemet bele tudod csavarni, de szerintem az nem jó úgy, vagy hogy mondjam, de menjünk tovább. Tehát ott a felesleg, majd mindjárt mutatom a szállazást, hogy húztam. A feleslegről jön le ugye a vezeték, ami megy a pásztorhoz. Itt egy ilyen toldóelem, plusz egy ilyen vég hurok, az is fém, maga a rögzítés, és azt hiszem, innen indultam el eredetileg, és ugye az volt az alsó vezeték, tehát arra mentünk körbe. Majd ugye eljutottunk ide, ja nem, ez a kapu, ezt majd mindjárt. És itt van még egy toldás, de az csak a kapuelem, tehát még a kapuelemet se csomóztam rá, tehát nem mondhatod, hogy nem mondhatjátok, hogy kókler vagyok, vagy rácsomóztad, meg mit tudom én, megtört a vezeték, nem. Ahogy elvileg kell oldani egy kábelt, tehát rendes, hivatalos, dedikált elemmel. Az egy kábel, vagy micsoda, kapuszál, de ez most mindegy. Tehát jön ugye a előbb mutatott vezeték, másik oldalról, itt ideér, megyünk föl, megint egy kapuelem oldva, és megy vissza. Majd ugye, tehát így értelemszerűen majd kiukadsz itt, stb. Tehát én kígyóba van megoldva. Nem hiszem, hogy ez akkora gondot jelentene, mint hogyha indulok egyel onnan, körbeérek ugyanoda a másik oldalt. Majd indulok egyel onnan, körbeérek ugyanoda a másik oldalt, onnan, stb. Majd az egészet függőlegesen összekötöm ugyanilyen elemekkel. Tehát semmi értelme, vagy nem azt nincs értelme, hanem de tök mindegy, hogy így csinálom, ilyen Snake-be, ahogy mutattam, vagy úgy, hogy egyesével, és akkor tök fölöslegesen termelted a idézőjelbe szemetet, tehát a fixen levágott kábeleidet, mert akkor legközelebb ugyanekkorára, ugyanilyen elhelyezéssel tudod csak lerakni ezt a villanypásztort, na már mivel mobil, ez nem játszik, tehát semmi esélyem arra, hogy pontosan ugyanígy le fogom tudni egy másik helyre tenni ezt az egész szart, úgyhogy ezért kellett a megoldás arra, hogy egy szálból oldjam meg. Na de kapu. Nem tudom, hogy van-e fényképem, ha van, akkor bevágom ide. A rugós megoldásról nyilván korrektebbül nézett ki, nem is volt ilyen szar, hogy leszeded, és akkor fú, melyik volt a felső, alsó, összeakad, csomózódik. Ez az egy hurok azért van, egy ilyen oda-vissza, hogy feszesebb legyen az a kábel egy picit, ne lógjon le, de hogy most ez a hiba, hogy esetleg ennek, tehát hogy van egy pici lengése nyilvánvaló, tehát kapuelem, nem pedig egy úgymond mégis feszesebb oldalszál, vagy milyenek a hivatalos neve, tehát nyilván lágyabb valamennyire, tehát tudom így baszogatni, és akkor van egy ilyen mozgása, de
de ugyanúgy le fogom rajta tudni mérni a 10 000-et. Remélem fölugrik, csak megpróbálom beárnyékolni, hogy látszódjon. Na, hova tegyem a fejem? Hopp, 10 000. Tehát jó. Legalábbis én úgy gondolom, hogyha már a műszer ezt mutatja. A másikat is, hogy akkor már. Szerintem full nem látszik. Tuti meg fog kúrni, pedig igyekeztem megúszni. Az is 10 000. Na, megint árnyék gond. Az is 10 000. Ez a 3 kapuelem, de mégis átmászik. Tehát csak egy méret arányból az a baj, a birka nincs itt, mert kénytelen voltam becsukni a tanya területre, úgymond, tehát akkor ő ott legel, az egy tégla. Csalóka amúgy, tehát azt hittem, hogy ez így jobb lesz, mert körülbelül úgy tűnik, mint hogyha fú, mekkora hely lenne, hogy még egy téglányi, de nem igaz, plusz, mert pont egy lukba van téve a tégla, de nem olyan nagy az, hidd el. És bázzeg, átkúszik a kis rohadék. Ott is volt már, hogy láttam, tehát ő rafinált a szigetelőnél, vagyis a nyílnél alatta. Nyilván én is ott jönnék át, de az nagyon kevésszer volt. Mindig a kábel, tehát hozzáér, rövid szőrű, és nem értem egyszerűen, hogy tehát ennek, hogy miért nem húzált, ennyire szigetel, pedig hát most a Dorpernél nem tudom, hogy ott a kameruni, az is szőrös jú, annak rövidebb szőre van, vagy nem is tudom, hogy tehát akkor mit csinálnak, vagy milyen villanypásztorral dolgoznak az ilyen nagygyapjas, ilyen merino, száfok, stb. Sőt, ott van egy mondjuk sorpsír, akinek még az arca is gyapjas, tehát akkor azok gazdák mi a bánatot csinálnak, vagy hogy működik, vagy tényleg ennyire szart vettem, vagy én nem raktam össze jól, vagy nem tudom, hogy másnál sem láttam, sőt, tehát a kapuelem az mindig is ritkásabb. És egyszerűen tanástalan vagyok, hogy mi a bánat kéne oda. Hát most, ha nem muszáj, akkor biztos, hogy nem fogok körbe gyalogolni, de itt a sáv, amit mondtam. Tehát az ott le van kasszálva, oké, nem a közepén van, én oda tettem volna, de nyilván így jobban kihasználjuk a területet közel a másik kerítéshez. Tehát hidd el, nem lóg bele semmi. Azon a részen ott ugyanúgy le van kaszálva, majd arra ugyanúgy le van kaszálva, és jövök vissza itt az út mellett, ahol ugyanúgy le van kaszálva. Tehát semmi nem lóg bele, mindenhol lemérem a 10 000-et. Nem tudom. Egyszerűen ebbe tanástalan vagyok, mert egyszerűen semmi ötletem nincs, hogy mi a bánatot tegyek ide, hogy a kicsik is itt tudjanak lenni, mert jó, oké, most így nincs tragédia, meg úgy nem hiszem, hogy elmenne, de nem tudom, tehát állatban nem bízunk, és azért ahhoz jobban szeretjük, meg drága is volt, hogy itt most elkóricáljon, meg akármi, azt más meg megköszönje esetleg, ha megtalálja. Szóval, meg hát nyilván ez a projekt lényege, tehát az állatoknak ugye a benntartása, úgyhogy ez így egyelőre egy csalódás, csak most nem hibáztatni akarom sem magamat, sem a gyártót, de tényleg nem tudom, akkor juhoknak mit vegyek. 220-at kössek bele, azt megérzi jobban. Mert sokszor megcsapta az orrát is, bevizeztük, akkor is megcsapta, egyszerűen nem tanul belőle. Tehát nem tudom. Úgyhogy az a baj, nyilván így hosszú ez a sok dumálás miatt ez az egész, csak be akartam nyilván így mutatni, hogy mi a helyzet, hogy van összerakva, hogy működik, mi a terv, mi kéne, hogy legyen, és ennek ellenére mi történik. Nyilván ezt elismerem, hogy ez a kapu, ez hivatalosan biztos nem ez a legjobb megoldás rá, meg nem így kéne, de azok a lukak sem, se feszítőnek, se kapuelemnek, se szigetelőnek nem annak vannak kitalálva, de bele tudtam hajtani, mert milyen méne hajtsam bele, de egyszerűen nincs találat rá interneten sem, és nem hiszem el, hogy én vagyok az egyetlen, aki ilyennel akar hülyéskedni, tehát nem hiszem, hogy én találtam fel most a kanálon a mélyedést újra, úgyhogy, de nem találsz egyszerűen ilyen mobil villanypásztoros izét, hogy mi ennek a megfelelő kialakítása.
már kapunál. Muszáj a fix, vagy valami építenem kell egy fix kapuelemet? De hát akkor most a fixezünk, vagy mobil? Tehát, na, érted? Úgyhogy erre gondoltam, hogy kérek javaslatot, hogy aki magára ismer, és épített ilyet, csinál ilyet, használ ilyet, ugyanezért, azt nem mondom, hogy ugyanilyet, de nyilván nem sok választék van interneten sem, tehát feltételezem, hogy akár ugyanilyet, de hogy ott hogy van megoldva a kapu? Vagy ezt ki hogy csinálná meg? Tehát ide tényleg kéne építsek valami fix kaput? Vagy csak hát akkor megint, hogyha meg lekarózom, akkor ennyire lekarózhattam volna az egészet már. Akkor azt meg hogy szedem ki onnan? Na mindegy, tehát ez így egyelőre ennyit a pásztorról. Na úgyhogy egy szónak is 100 a vége. Én úgy gondolom, hogy tisztességesen utána néztem, hogy kell kialakítani a villanypásztort, hogy működik, mire kell figyelni, mire kell vigyázni, mit kell betartani. Én úgy gondolom, hogy működési elven úgy működik is, mindenhol tényleg lemérem azt, amit kell. De ennek ellenére sajnos mégsem szökés biztos, ami nagyon elszomorít, úgyhogy nem értem, tehát hogyha fixre szereltem volna a fakarókkal, stb. Szigetelőkkel, mivel vagyok beljebb? Tehát nem értem, miben lett volna más. Tehát ugyanúgy ott oké, rálevágtam fixen a kábeleket, ugyanúgy tudok csatlakozni, kampó, meg visszahúzom, és akkor meg tudom feszíteni, hogy ott a feszesség miatt lenne jobb, hogy itt is esetleg az a baj, hogy nem elég feszes. Ezt még megkockáztatom, hogy ez lehet baj, bár erre nem találtam úgy hogy mennyire kell neki ilyen spanosnak lennie, de nyilván mivel műanyagkarókról beszélünk, itt azért nem játszik ugyanaz, mint a faoszlopnál, hogy ezt azért úgy 120 kg szakító szilárdság van ráírva a kábelre, a villanypásztor kábelre. Most nyilván nem te fogod megfeszíteni annyira, hogy még az állat így hozzáér, és akkor elpöccinjen. Tehát kell valami kis játék neki, úgy gondolom. Tehát nem feltétlen kell ennek ilyen gitárhúrnak lennie. Úgyhogy na, erre várom a megfejtéseket. Nem mondom, hogy nem hibáztam, vagy hibázhattam. Én ennek mindig is állok elébe, mert ebből tanul az ember. Ezt nem is szégyeltem sose, úgyhogy ami szar, az szar, ami jó, az jó. Úgyhogy ebben lenne jó némi kis ötlet, javaslat, tanács, hogy mit nézzek meg, mire figyeljek, vagy aki csinált már, használ ilyen mobil villanypásztort, az mondja már meg, vagy esetleg adjon egy linket sajátjáról, videózza le, nem tudom, hogy néz ki egy ilyen szökés biztos kapu elem, ami használható kis bárányokra, vagyis hát nem is olyan kicsik már igazából, de azért még kicsik a nagyokhoz képest. Tehát ahova nyugodtan bezárod a bárányt. Egy olyan kapura lennék így kíváncsi. Vagy esetleg a szettben nem jó valami, ezt majd, mint ahogy ígértem, leírom a leírásba, kilistázva, hogy miből milyen van. Azt sem tudom, hogy végigmondtam itt lányos zavaromba, hogy miből mit vettem. Úgyhogy ennyi. Please help. Sziasztok, köszi.